Én felnőtt ember vagyok, majd ez az ok. El tudom dönteni. Mi jó nekem. 2009. november 9-én fogadta el az országgyűlés az új polgári törvénykönyvet, amelynek egyes részei május 1-én léptek volna hatályba. Az egyik fontos rész a gondnoksági rendszer reformját szabályozta volna. Egy képviselői beadvány nyomán azonban az Alkotmánybíróság a felkészülési idő rövidségére hivatkozva megsemmisítette a hatályba lépésről szóló rendelkezést, és ezért bizonytalanná vált nem csak az, hogy mikor lép hatályba az új PTK, hanem az is, hogy egyáltalán hatályba lép-e. A jelenlegi szabályok egy picit egyoldalúak abban a tekintetben, hogy csak két választási lehetőséget ad az támogatottnak, vagy a kizárólagos, vagy a korlátozott. Egyik se olyan helyre jó, de aki inkább bármi más, csak ne a kizárólagosat. Nagyságrendileg 80 000 felnőtt áll gondnokság alatt. Nagy részük cselekvőképességet kizáró gondnokság alatt áll, ami lényegében azt jelenti, hogy eltekintve egészen jelentéktelen apró ügyletektől, például egy kiló kenyér megvásárlása, egy fagylat megvásárlása, semmilyen más döntést nem hozhatnak meg. Nincs beleszólásuk a saját életük alapvető döntéseibe, helyettük hozza meg a gondnok a döntést részükre. Mint egy kiskorú, úgy bánnak vele. Hát akárhogy nézzük, nem jó. Hogyha kérek 25 000 forintot, akkor ezt szívesen adnám, az én pénzem. Gondnokság alatt vagyok, és olyan, mint hogyha kérnék egy szívességet, vagy az ő pénzéből. Hogyha végig gondoljuk, hogy ezeknek az embereknek milyen lehetőségük van arra, hogy az élet mindennapos készségeit, az élet problémái által megkívánt mindennapos készségeket elsajátítsák, akkor láthatjuk, hogy semmilyen, hiszen hogyan tanulna meg pénzt kezelni az, akinek a zsebében sosem volt 10 forintnál több, hogyan tudna az egy postai ügyet elintézni, aki helyett ezt a gondnoka mindig megteszi, hogyan tudna telefonálni az ember, akinek a gondnoka megtiltja azt, hogy mobiltelefont vásároljon, és aztán tulajdonképpen ezeket a képességeket kérjük rajtuk számon. Az új szabályozás megszüntetné a kizáró gondnokság intézményét. Továbbra is érvényben maradna azonban a korlátozó gondnokság, ebben az esetben a gondnokolt és a gondnok közösen hoznak döntéseket. A korlátozó gondnokság keretében nem szükséges minden jogterületen korlátozni az érintett személy jogait, lehetőség van például arra, hogy házasságot tudjon kötni, ellenben például az ingatlanát nem tudja eladni. Hogyha őt csak ezen a területen kell védeni, akkor bőven elég az, hogyha őt csak ebben az ingatlanvásárlási jogában korlátozzák. Az új rendelkezés talán legfontosabb és legjobb újítása a támogatott döntéshozatal bevezetése. Szükséges kompetenciákat egy másik személy segítségével próbáljuk megpótolni. Ennek a legtisztább formája a támogatott döntéshozatal, amikor egy fogyatékos személy egy vele bizalmi viszonyban lévő másik személytől segítséget tud kérni abban, hogy a különböző hivatalokban el tudjon igazodni, a különböző hivatalos iratokat át tudja tekinteni, azok tartalmát meg tudja érteni, és ennek megfelelően egy olyan döntést hozzon, ami a saját akaratának, vágyainak megfelel. Egy nagyon nagy változás. Én szívesen bevállalnám ezt a támogatott részt, mint a gondnokolt részt. Hogy én lennék a gondnokolt, azt már nem, de a támogatott részt szívesen bevállalnám. Vannak emberek, akik sem értelmi fogyatékossággal, sem mentális zavarokkal nem küzdenek, őket gyakorta azért helyezik gondnokság alá, mert mozgáskorlátozottak. Kollár Zoltán kizáró gondnokság alatt áll, pedig teljesen épértelmű, minden ügyében önállóan képes lenne döntést hozni. A támogatott döntéshozatal az új polgári törvénykönyv életbelépése esetén az ő számára megadná azt a lehetőséget, hogy saját döntéseket hozzon az életéről, adót fizessen, munkát vállaljon, ma erre a kizáró gondnokság miatt nincsen lehetősége. Mi is képesek vagyunk önálló életvitelre, és nem
szükséges nekünk hát helyettünk minden döntést meghozni, mert mi is emberek vagyunk. Van tehát egy az országgyűlés által elfogadott új polgári törvénykönyvünk, amely a mainál az emberi jogokra sokkal érzékenyebb gondnoksági szabályozást vezetne be. Mindezzel több tízezer ember magyar állampolgár életminőségén javítana. Ha egyetért velünk, arra kérjük, hogy küldjön levelet az aktívpolgár.net oldalról az illetékes minisztériumoknak. A kérdésről további információkat a tasz.hu oldalon talál.